Üdvillő módon mindenkinek! A Datubox kínálatából már több invertert is kiszemeztem magamnak, amiket ugye meg is néztem, és hát szép hosszú tesztek kerekedtek belőle, megnéztük átul zéig, hogy pontosan mit csinálnak és mit nem. Alapvetően természetesen nem csak invertereket árulnak, hanem akkumulátorokat is, sőt all-in-one szisztemeket is, tehát ilyen teljesen egybeépített rendszereket is. Én azt mondom, hogy maradjunk az ilyen olcsó dolgoknál, főleg, hogy ilyenre van pénzem, és nézzünk meg egy akkumulátort, amire azt mondják, hogy 51,2 voltos, 100 Ah, azaz 5,1 kWh. Nézzük meg, hogy néz ki, mit ígér, és mit tart be ebből. A dobozban érkezik az akku, egy user manual és 2 darab csavar. A címke tanulsága szerint 51,2 voltos, 100 Ah, tehát 5120 Wh névleges érték. Standard töltőáram 50 A, maximum folyamatos töltőáram 80 A, maximum folyamatos merítőáram 100 A. És egyébként a peak discharge, tehát a pillanatnyi merítőáram akár 500 A is lehet, de ez maximum 3 másodpercig. Azt állítja, hogy egy okos BMS van beépítve, alapvetően semmilyen applikáció nem áll rendelkezésre, illetve hogy ehhez a típushoz nincs beépített se Bluetooth, se Wi-Fi. Tetején találunk egyébként egy pozitív csatlakozót, és egy negatív csatlakozót, és így ennyi. Semmilyen más gomb, semmilyen más egyéb nem áll rendelkezésre. Nézzünk egy belső ellenállást. A műszerünk azt mutatja, hogy 132 ohm és 0 volt. Na itt nem kell kétségbe essünk, ugyanis a BMS alszik per pillanat, először fel kell azt ébreszteni. A BMS aktiválásához szükség lesz egy erős töltőre, vagy egy másik működő, szintén 16 cellás akkura, ami fel van töltve. Esetemben ugye össze van kötve szépen a pozitív a pozitívval, a negatív a negatívval. Itt van egy biztosítékom még, és nézzük meg, ha felkapcsolom a biztosítékot. Akkor elindul egyik akuból a másikba a villany, azaz megfelelő volt ez a feszültség, hogy ezt a példányt előtöltsem. Innentől kezdve már lekapcsolhatom, most már aktív a BMS-ünk. Innentől kezdve már tudunk mérni belső ellenállást is. Na nézzük, megpróbálom itt egy kézzel megmérni. Lássuk, mit mutat. 8,38 milliohm, 53,3 volt. Tehát innentől kezdve működik a BMS-ünk. Ugye ez egy védelmi funkció egyébként, hogy altatják a BMS-t, ameddig haza nem szállítódik konkrétan. Tehát ha megsérül a csomagolás, akkor sem fog rövid zárat okozni az akku. Bekötöttem az akut, természetesen beállítottam neki 55,5 voltot. Ez az a kitapasztalt érték, ami fölé nem érdemes menni, az évek folyamán ezt már megtapasztaltuk. Körülbelül 46 Ah ment bele, 2473 Wh, tehát itt-ott 50%-os töltöttséggel szállították az akut. Összeállítottam a test setupot, indíthatjuk a merítést konkrétan, tehát adok neki egyszer egy fogyasztót, ami körülbelül egy ilyen 1,2 kW-os fogyasztó kéne, hogy legyen, egy hősugárzó. Lekapcsolom a napelem oldalt, tehát immáron már a napelemből semmi nem jön be. Itt pedig len fogjuk magunkat és kinullázzuk a mérőkéket. Hát amennyiben ő is úgy akarja. Jó, úgy akarta ő is, beállítjuk szépen. És akkor meglátjuk, hogy egy ilyen 3-4 órás merítésforma lesz ez körülbelül. Jelen pillanatban egy ilyen 21 A folyik ki, úgyhogy lehet, hogy még több is lesz, mint 4 óra, bár hogy a feszültség esik, úgy fog nőni az áram. Szóval szerintem ez teljesen okés lesz. Az igazi kérdésünk itt már csak az, hogy tudja a névleges wattórát, vagy nem. 5120 Wh kellene kijöjjön belőle, hogyha valóban jó az akku. Azt egyébként hozzátette a gyártó, hogy 4-5 ciklust tegyünk bele, akkor fogja tudni a névlegest, vagy felette. Na meglátjuk, hogy elsőre mit kapunk. Ez most itt az első kérdés.
Ja, és a timelapse-et is indítsam el gyakorlatilag, mert így nehezen lesz belőle videó. Amíg zajlik a teszt, addig nézzünk itt egy pár példát. Egy akku egy körülbelül 6000 wattos inverterhez nem elegendő. Kiszolgálni ugyan ki tudja, de nagyon kevés benne a tartalék. Ha már 2 akunk van, azt mondom, hogy azzal már el lehet lenni, de tartalék oldalról még mindig nem vagyunk tökéletesek. A 3 darab akku viszont már teljesen tökéletes lesz, abból a szempontból is, hogy fel fogja tudni tölteni érdemi idő alatt az inverter az akukat, és tartalék is marad a rendszerbe, akár nagyobb terhelést is tudunk rá tenni, hosszabb ideig is konkrétan, ugyanis hát a 100 amper meg se fog kottyanni a 3 darab akunak, de azért arra ne gondoljunk, hogy 10 oroszlán keresztül fogjuk meríteni, ugyanis a 15 kWh-t, ha 5 kW-tal merítjük, az csak 3 óra mindösszesen. Egy normál háztartásban ettől függetlenül ez tökéletesen elegendő. Ezen a képen egyébként a bekötést is illusztráltam, tehát köthetjük ilyen radiátor effektusba, azaz az egyik akuról visszük el a mínuszt, a másikról meg a pluszt, és az összekötő kábeleink ugyanolyan vastagok kell legyenek, mint a fő kábeleink, amik mennek a mínuszra és a pluszra. Ha 3 akuba gondolkozunk, akkor csillagpontosan is be tudjuk kötni őket. Ez is egy teljesen jó megoldás. Itt már gyakorlatilag a csillagpontba menő kábelünkkel vastagabb legyen, és a 3 darab akutól a csillagpontig meg vékonyabb kábelek is elegendőek, de azért a 3 darab kábelnek a vastagsága egyezzen meg az egy vastag kábellel. Ez is egy nagyon-nagyon jó kötés, és így egyformán fognak tudni töltődni és merülni az akuk. Amennyiben egy típust vettünk, és egyszerre vettük azokat, akkor még együtt is fognak töltődni. Ha kicsit számolgatunk, akkor hamar rájövünk arra, hogy egyébként egy 16 kWh-s akku az teljesen oké a körülbelül 6 kW-os inverterünkhöz, és olcsóbb is egyébként, na de nem fenékig tej fel az élet. Azzal mindenki számoljon, hogy egy 16 kWh-s akut nehéz mozgatni. Tehát azt megkapod egy fadobozba lefektetve, és azt valahogy neked be kell juttassad a végfelhasználói helyére. Ezzel mindenféleképpen számolni kell, ugyanis hát ez egy súlyos darab, nem nagyon van rajta fogás, ha egy lépcsőn kell felvinni, akkor abban az esetben már a 3 darab kisebb akúval könnyebb boldogulni, árba viszont ez a 16 kWh az, ami jobb. Az inverterek hamar megérkeznek egyébként, az akura több időt kell várni, egyenlőre ez a tapasztalat. Részemről legalábbis. Elértük a 48 voltot, amint az látható 97,6 amperóra, 5047 wattóra. A névleges az ugye 5120 wattóra. Jelen pillanatban most hagyhattuk el a 3 voltot per cella, vagy legalábbis valamelyik cella már biztos lejjebb van, mint 3 volt. Én azt mondom, hogy ennél a pontnál lejjebb nem érdemes menni egyáltalán, ugyanis itt már annyira csekély az az energia, ami van benne, hogy nem éri meg kínozni a cellát. Hosszabb lesz az élettartamunk, hogyha itt megállunk. Amint látjuk, ettől függetlenül működik az akku, minden probléma nélkül teszi a kis dolgát, de én itt most meg fogom állítani a kísérletet, mert ki lehet belőle préselni a 100 amperórát, de nem leszünk vele boldogabbak egyébként, hogy látjuk, hogy egy picivel több lesz, mint 5,1 kWh. Ja, és nem töltöttük fel 58 voltig, úgy, ahogy egyesek szokták, tehát nem kell itt erőszakoskodni a cellákkal, mert az a cella, amelyik tudja azt, amit ígér, az tudja akkor is, hogyha 3,48 volt körülről indulsz, és körülbelül 3 voltig mész. Úgyhogy én megállítom itt a tesztet, felesleges tovább menni. Nem látom értelmét egyszerűen. Ebből a szempontból jó vizsgázott az akku, úgyhogy el lehet dönteni, hogy akkor ki milyen akut szeretne, az előbb felvázolt dolgok szerint. Amint azt megbeszéltük, egy 6200 wattos inverterhez egy személyen akku az nem elegendő, tehát ide minimum 2 kell, de 3 az ideális egyébként. Viszont, ha már egyszer itt van egyedül, akkor nyúzzuk már meg rendesen. Ugye a kilowattórák azok szépek, hogyha kijönnek, de mit tud akkor, hogyha pillanatnyi nagy teljesítményt kérünk tőle? Megpróbálom itt nézni akkor a felvett teljesítményt, mondjuk egy kompresszor indítást csak akuból. Hát én úgy láttam, hogy itt minden probléma nélkül működik a dolog,
De nézzük egyébként itt ezt a kis mérőkét, mert ezen látjuk is a valóságot. Én szerintem ez teljesen oké. Adjunk nehezítést neki. Legyen rajta hát legalább 44 amper folyamatos terhelés, plusz a kompresszor. Elvégre az akut akarjuk terhelni, tehát a BMS-t akarjuk tesztelni, hogy bírja vagy nem bírja. Én úgy látom, hogy bírja minden probléma nélkül. Akkor adunk neki még egy kis terhelést. Már amennyiben fel lenne kapcsolva. Ugyanis itt is fel kell hozzá kapcsolni. Ez mondjuk talán sok lesz, hogy egyszerre menjen mind, de arra gondoltam, hogy ugye az invertert is figyelembe kell venni. Ilyen 68 amper 3,5 kW környéki terhelésre ráhúzni egy kompresszort. Ott van a szeren! Kérlek szépen, ott van a szeren. Azért itt kéri az ampereket a kompresszor. Egy kicsit növeljünk rajta, 4 kW-os folyamatos terhelés, egy ilyen körülbelül 79-80 amper. Tudjuk, hogy ez a határa az inverternek, de most azért megnézem, hogy az akku fog letiltani, vagy az inverter. Kérlek szépen, egyik se! Az inverter is kibírta, és az akku is kibírta. Kevény. Nézzük csak itt egyébként, mert itt látjuk kilowattban is, itt a felső értéket kell egyébként nézni. 7 kilowattal terheltünk be szerencsétlen akut. Abból kiindulva, hogy ez az egyszem 100 amperórás akku ekkora teljesítményt is kibír adni, ez én azt mondom, hogy kellemes meglepetés alapvetően. Arra vigyázzunk mindenféleképpen oda, hogy folyamatos 100 ampert javasol a gyártó, töltésben pedig le maximum 80 ampert, de én azt mondom, hogy a 80 amper egy 100 amperórás akkunak az sok. 3-4 órás töltésre kell törekedni, tehát egy ilyen 25-30 amper közötti töltés az ideális, elvégre nem lóversenyez, és ugye merítésben is az lenne az igazi, hogyha azért jó pár órát működne a dolog, tehát azért is kell legalább 3 darab ebből, de hát ezt már megbeszéltük. Mivel ugye nyár van, én azt mondom, hogy kapcsoljunk akkor már be egy olajradiátort, meg egy pár darab hősüsit. Ez ugye 116 amper, akkor kapcsolok még egyet, csak érted, hogy legyen már valami. 150 amper. Ez jó. 30 amper AC oldalon. 6,5 kW-nál járunk egyébként, és van hivajelzésünk is, hogy azért ez sok. Tehát overloadba vagyunk. Oké. Egyet lejjebb kapcsolok. Így 5,9 kW-on vagyunk, így már az inverter már nem sír. 130 amperrel merítjük az akut. Egyébként az akkunak nem probléma, hogy 100 amper felett adjon, tehát minden probléma nélkül csinálja a dolgát. De azt mondom, hogy tartsuk be ezt a 100 ampert, szóval bekapcsolok itt egy fogyasztót. És még mindig 119-nél járunk. Na most lesz a jó. Hát picivel több mint 100 amper, de érted, 5 kW felett vagyunk. Hagyom így egy kicsit, hogy menjen, és megnézzük hőkamerával, hogy látunk itt melegedő kábeleket, stb. Mit mutat a hőkamera, ugye? Immáron már működünk egy ideje, a radiátor az még teljes teljesítményen működik, tehát semmit se változott az áramfelvételünk. Ott láthatók a hősugárzók, amik be vannak kapcsolva, itt látható, ami nincs bekapcsolva, konkrétan csak szépen hűl ki. Akun különösebb melegedést egyáltalán nem tapasztalok, még csak a csatlakozásokon se. 37-38 fok, hát az mi az? 41 fok itt is. Itt egy rosszabb minőségű csatlakozó van egyébként, meg tudom mutatni, hogy hát lehetne ez egy kicsit jobb is. Inverter oldalon teljesen oké.
Hát nem azt mondom, hogy hideg levegő jön ki az inverterből, de szépen működik, alapvetően szépen szellőzteti magát. Itt viszont már vannak bajok, ugyanis ezt a kábelt közel sem arra méreteztem, hogy 100 amper felett folyamatosan áthúzzak rajta, úgyhogy annak rendje módja szerint ott melegedik is rendesen. Itt is látjuk egyébként a melegedéseket, hogy ez a elosztó se arra van kitalálva, hogy itt ilyen dolgokat csináljunk, de a teszt erejéig kibírja ellenőrzött körülmények között szigorúan. De azt látom, hogy minden probléma nélkül működünk. Meg se kottyan az 5 kW-os fogyasztás. Simán teszi a kis dolgát egyébként minden probléma nélkül. Összességében tehát az akku nagyon-nagyon szépen állta a sarat, hozta a papírformát. Ez a körülbelül 3,48 volt és 3 volt közötti cellafeszültséggel is kényelmesen leadta az 5 kWh-t. A névleges is kiadta volna, hogyha kicsit feljebb töltöttem volna és lejjebb merítettem volna. A való életben felesleges ennyire túltolni, de az 5 kWh-t kényelmesen tudja teljesíteni. Jól terhelhető egyébként, egyáltalán nem kaptam hibákat, tehát nem tiltott le a BMS. Alapvetően viszont azt mondom, hogy egy darab ilyen akku, egy darab ilyen inverterhez nem elegendő. Ide minimum 2 darab ilyen akku kell ahhoz, hogy az jól tudjon működni, tehát hogy legyen benne tartalék. A 3 lenne az ideális egyébként, amikor teljesen jó méretezéssel vagyunk. Azt viszont ne felejtsük el, hogy 3 darab ilyen akku drágábba kerül, mint hogyha vennénk egy egybe 16 kWh-sat. A kuponkód továbbra is él, bármelyik akkura egyébként. Javaslatom szerint mindenki olyat vegyen, amilyet szeretne. Ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot, teljesen ingyen van, és ha kíváncsi vagy még egyéb tartalmakra, akkor nézz vissza később is. A következő videóig is, na csá!